Transitional. De gender swap. Ja, nem csak pólót vesz fel. Gondolom ott éjszakon hideg van. Azt mondtad, éjszakon hideg van? Te faszopó. Ilyen zene legyen benne. Nézd, mit küldött a csávó. Nézem! Szép álmokat, gyerekik. Aludjatok jó, vagy elkap a kopteré. Hallod, voltam Spárban. A kasszás, ez ilyen nem volt 100%-ban. Nem rossz volt, de kis tartsán úgy dobálják, hogy ott a kasszában, nem bírod elrakni így. 2 ember volt előttünk fél óra a kasszában. Te hallod, amit mond? Nem értem, még szállítja. Nézzük küldöm. Na, hogy a faszomban néz ki, nézd itt, nézd. Nem tudom kimondani, és inkább hagyom. Jaj, megaludni, geci. 296-os szintűs csámpapali. Én megyek aludni. Nincs okom élni. Bazd meg. Amióta szület van, nem csinálok semmit. Csak Fortnite-ozok. Az osztálytársaimmal, bazd meg. Menjél fel a megyébe. Te ne beszélj. Legalább nem vagyok ginger. Thanks for the free subs! Szerintem egyre nő csillag. Jó, Victory Royale! Kuti. De Basszak bele a szád. Már mit csináltam? Bájj be. Te meg cigány vagy, no? Akkor mi van? Azt hallottátok, hogy mit csinált a büfébe? Na mit csinált? Hogy kért valami, nem tudom, süteményt. És nem azt mondta, hogy megkérdezte melyiket. Nem azt mondta az izének hogy fekete, hanem azt mondta, hogy izé a Miket? rosszat. Levi, amúgy nem lett volna egyszerű? Igen, megnyomom még már eddig. Megrediztem már. Nem, De Reddit. biztos, hogy nem. Biztos, hogy nem. Mert szétverem a fejed? Szétkúrja? Szexeljelek? Rájön. Levi, látod mi a probléma? Nem nagyon lesz itt beam, mert valamiért Mi nem lesz? ott a alaplapot be van bugolva a beammel. Milyen beamről beszélsz? Hú, geci, mindjárt letépem az acskómat, ami kell a gyártáshoz. De melyik az geci? Hát magyarul mond már, hát nincs itt beam. Beam? Az a vasrúd! Hol látsz itt vasrudat? A beam, basz meg, miért nem tudod mit jelent angolul? Azt tudom mit jelent, de ez nem vasrúd. Te Sigma. Most ez valaki, vagy most eljön? És neked miért van ilyen retro kamerád? Ezt hogy csináltad? Hát így született. Vagy ilyen low quality csak? Igen. Ja. Azt milyen kisebbségnek lenni Szlovákiába, palócnak? Nem szlovák vagyok. VPN nem vagyok. Szlovákban több a bedi. Magyarországon nincsen beddi. Magyarországon nincs. Amúgy de én beddi vagyok. Hány éves vagy? ja. 15. Te? Tippelj. 17. Nem. 18. Nem. 19. Igen. Elsőre. Tesó, most 4 év kit érdekel? Nem mondom el senkinek, éljen Szicsin. Tájpség. Type Hello! Hello. Hány évesek vagytok? 15. Viszlát! Hello. Little white man, do you like beans? Ciao, mutatok egy zenét. Hajrá! Bruda, tolkaj már.
Nézd, Hello Kitty. Azt a... De szép. Köszi, sokan mondták már. Te volt... Nem! De én voltam. Nem voltunk 17 évesek, nem? Ja, akkor kösz, akkor skippelek. Ez milyen cuki már? Ez mi? Kösz, sokan mondták már. Gatyádat mutasd meg! Azt a kurva bazeg sír! Na, elég legyen. Csoportos besírás, bassz meg. Ezek elhívtam írva. Szép, hogy megbírtam állni még. Jaj, jött volna még egy hullám. Igen, nézz a kamerámra. Jaj, nem. Félre nyeltem a Milkát, geci. Ja, Jeffrey Dahmer vagyok, mert szemüveges vagyok? Aha. Akkor te meg Kurt Cobain. Azt ugye ki az? Legalább ő öngyilkos lett és nem embert evett. Jó, akkor... El primo! Bazeg az egy kánton. Elég. Fáj a hasom. Hát tud valaki így rögni, bazzuk. Ha már lövetkezek, bazd meg. Csávó! Nem kap levegőt! Nem bírok nyelni, vagy Na, elég. Azt a kurva. Elég. Guys, nem át, kérlek. Aha, a fasz visszaezte könyvet. Kötek már! Vissza, de röhögjünk már, bazzeg, itt te haldokolsz. Szívom az erőt! Bazd meg iszok, geci. Azt a kurva.
Jó, keci. Kitágd. Lingángolok. Magán nevet a Fanni. Elkezdi! Lingál, kuli. Szamosi 50 év múlva elmegy gyógyintézetbe. Kuli. Miklós. Azt a kurva. Teks. Eks. Kösz. Mekkora homloka van, geci! Azt a kurva. De már Lerőlkétek már, basz.